Hamarosan mutatni fogom a végeredményt. Sziasztok! A legutolsó zsákmányom az egyik hazai diszkontáruházlánc akciós standjáról, ez a kötött tunika, amivel csak egy baj van, hogy LS méretű, és az nekem túl nagy, ami miatt viszont mindenképpen elhoztam, az az ára. A végső akciós ára 1000 forint volt. Először is a nyakkört leszűkítem, az oldalából is beveszek, az ujját is a méretemhez fogom igazítani. A tunika 100% viszkóz alapanyagú, amit én nagyon-nagyon szeretek, ezért nagyon kényelmes viselet lesz. Ilyen volt tehát, és íme ilyen lett. Karcsúsítottam az oldalát, az ujját rövidebbre szabtam, a nyakkört szintén szűkebbre vettem. Összesen 1000 forintomba és a varrástudásomba került ez az új tunika, de nem kell profi varróvá válnod ahhoz, hogy te is el tudj végezni ilyen átalakításokat. Ha érdekelnek a kezdőknek szóló varrásleckék, akkor látogass el a varrásoktatás.hu weboldalamra. Csatornára iratkozz fel, lájkold a videót. Hello! Hamarosan mutatni fogom a végeredményt.